Vilcas Huamán. A 21-es példánk. Vilcas Huamán az egyik legfontosabb, de kevésbé ismert inka város Peruban, Ayacucho megyében, az Andok csodás táján. Eredeti quechua neve Vilcas Huamán, jelentése sólyom lakhelye. A 15. században főként Pachacuti és Tupac inka Yupacuy uralkodása idején vált az inka birodalom stratégiai, politikai és vallási központjává. Történeti jelentőség. Az inka terjeszkedés során Vilcas Huamán a birodalom egyik legnagyobb adminisztratív központjává vált. Fontos állomás volt a Cuscoból kiinduló híres utak, Caspak, NAN hálózatában. Virágkorában a tartomány fővárosának és katonai központjának is számított. Hatalmas szakrális és világi komplexummal. Régészeti és építészeti jellemzők. Itt található Peru egyik legmonumentálisabb inka kőpiramisa, Ushu. Egy hatalmas, szinte szakrális trón, emelvény, komplexum, ahonnan a papok és uralkodók az ünnepségeket vezették. A város szíve az egykori naptemplom, Templom del Sol, Inti Huasi, melyet a spanyolok az újjáépítés során egy keresztény katedrálisá alakították át. A városban a precíz illesztésű habarcs nélküli ciklópikus kőfalak, trapéz alakú ajtónyílások, mérnöki vízvezetékek és raktárrendszerek uralják a látványt. Vilcas Huamán városrendszere kisebb példája Cusco szerkezetének. Rendezett főtér, teraszok, szakrális szigetek. Érdekesség. Ushu piramis tetejéről ma is fantasztikus kilátás az ősi városra, a környező teraszokra és Andoki tájra. Sok eredeti inka épület és fal a mai napig áll. A spanyol katedrális is ezekre épült. Vilcas Huamán néhány környékbeli kisebb lelőhellyel együtt kevésbé ismert turisztikai célpont, pedig jelentősége és régészeti értéke az inka fővárossal vetekszik. Összefoglalva. Vilcas Huamán valódi inka városi központ, egyszer volt vallási kultuszhely, közigazgatási központ és katonai bázis. A nagy inka út szívében. Ushu kőpiramisa, a naptemploma és precízen élesztett inka falak az egyik legjelentősebb, de szerényen megjelenésű andoki emlékhelyét teszik Peruban. Vilcas Huamán ciklópikus, habarcs nélküli kőfalai az inka építészet egyik legkarakteresebb példái, amelyek a város ceremoniális központját, Ushut, a nappiramist, és a Templom del Sol, naptemplom alapját tagolják körül. Ezek a falak a monumentális inka építéstechnikát és az ősi andoki mérnöki tudást is tükrözik. Szerkezet és építéstechnika. A falakat főként nagy, helyben bányászott andezit vagy vulkanikus kőtömbből rakták, amelyek szabálytalan, de poligonális formában illeszkednek. A precíz illesztésű kőtömböket semmilyen kötőanyag, habarcs nem tartja össze, hanem tökéletesen egymáshoz csiszolták, hogy egyetlen penge se férjen közéjük. Ez a szerkezet ellenáll a földrengéseknek és az időjárásnak. Az Ushu piramis lépcsős platform és a naptemplom falai különösen jó példái ennek a szerkezetnek. A spanyol időkben épült San Juan
Batista templom is közvetlenül ezeken az inka alapokon nyugszik. A falakban trapéz alakú nyílások, rejtett csatornarendszerek, lejtő szerkezetek és díszítő elemek jelennek meg, továbbá fokozva az inka mérnöki és esztétikai tudást. Kulturális és régészeti háttér. E ciklopikus falak nem csak technológiai bravúrok, hanem szakrális jelentéssel is bírnak, hiszen a Templo de Sol és az Ushu az inka rituálék, uralkodói ünnepségek és áldozatok fő színtere volt. A falak alapjain gyakran előzik meg az egykori vari kultúra valamivel darabosabb építményei is. Így a különböző civilizációk rétegei egymásra épültek. Megjegyzés: a vari civilizáció darabos kő struktúrájára nem ráépülve van a tökéletes illesztésű inka építmény, hanem ahogy a képeken ti is látjátok, az eredeti ciklopikus falakra épült rá a vari gyenge kivitelezésű kőtechnikái. Úgyhogy ez a sorrend épp fordítva van. Először voltak az ősépítők, utána a vari nép. És a vari nép után volt az inka nép, akikre ráfogják, hogy ők építették meg a ciklopikus falakat. Ez egy kis félremagyarázás volt. Helyszíni tapasztalat. Vilcashuamánban ma is szemléletesen tanulmányozható, ahogy az inka kivitelezők a természetes sziklát és a mesterséges faragott tömböket egy kompozícióban egyesítették. A ciklopikus falak tartósága miatt ma is állnak, sőt, a spanyol kolonizáció után rájuk épített keresztény templom is ezekre az alapokra támaszkodik. Összegzésül, Vilcashuamán ciklopikus habarcs nélküli precíz kőfalai egyszerre vívmányai az inka mérnöki tudásnak, földrengés biztos szerkezeteiknek és vallási jelentőségüknek. Ráadásul e falak magukba sűrítik a város több civilizációs korszakának emlékeit és rétegeit. Értelmezés: egy újabb példa egy ősi civilizációra, melyre az inkák rátelepültek, sőt, a spanyolok is nagyon jó alapot láttak a romokban, és ők is ráépítkeztek. A történelmük során ez bevett eljárás volt. Szép napot nektek, sziasztok!